készült ez a hegedű, Zoltán? Ez a hegedű, amin ő játszik, 1889-ben. 1889. Igen. És javítani kellett? Igazából ezt nem nagyon kellett javítani, egy pici kis beavatkozás volt, de ez egy Riccardo Antoniazzi nevéhez fűződő vagy kötődő hangszerről készítettem Milánóban. És a saját hegedűje? A saját hangszerem az ott van éppen azon a kis zongoraszéken, és majd megkérik az Andort, hogy azon is egy pár taktust játszon, hogy azért mégis így össze lehessen hasonlítani. És az hányban készült? Hány éve? Az 2007-ben. Jó, hát akkor egy évszázad. Igen, 100 év hozadéka. Na, halljuk! Jobbágy Andor ifjú hegedűművészünk éppen komoly kísérletet végez. Két hangszert hasonlít össze, az egyik egy 120 éves olasz hegedű, a másik egy friss darab. Az üzlet tulajdonosának mestermunkája. Délczeg Zoltán ugyanis 40 évesen elvégezte a hangszerkészítő szakközépiskolát is, hogy szakmailag képezze magát. Milyen különbségeket szűrt le, Andor? Hát ez a pár perc, ami volt lehetőség itt a cserélgetésre, amit ugye nem lehet utolérni egy hangszernél, az az érettség és az idő. Igen. Ugyanis ezek mind a hangnak a javára vannak, és hát nyilván, hogy a két hegedű közül az olasz mester hangszeren beszélhetünk olyan igazi érett hangról, ami hát mindenféleképpen a hangszer javára van. Annál a hangszernél beszélhetünk egy gömbölyűbb hangról, megszólalásában sokkal finomabb dolgokat lehet belőle kihozni, és itt viszont beszélhetünk egy fényes, de kicsit talán érces és nem annyira nemes hangról. Na most pro és kontra, tehát a hang a hegedűsöknél az mindig két tábort képvisel, tehát valaki ezt szereti, valaki azt szereti, de ez egy bizonyos szint fölött már az egyéniséghez próbálja párosítani. Egy mesterhangszer készülésekor azért sokszor jelen van például a zenész. Van olyan is, hogy egy hegedűnél a faanyagot a zenész választja ki, hogy ő milyennek szeretné látni azt a hangszert, már külső megjelenésében. Aztán a hang, amikor a hangpróba megtörténik, esetleg a lakozás előtt vagy lakozás után, itt is részt vett maga a megrendelő. Nem biztos, hogy pontosan azt a várakozást fogja hozni, mint amit a megrendelő szeretett volna, hogy remélt, de amit az Andor is mondott, hogy egy új hangszernél ott azért nagyon fontos egy alapadottság, tehát a fényes, nagy volumenű, tehát aránylag egy nagy és kiegyenlített hang, és aztán az a pár évtized, amit játékot, energiát be kell fektetni egy hegedűbe, vagy egy bármilyen más maros hangszerbe, az fogja majd kihozni azt a többletet. Igazi téli idő van. Átellenben a Zeneakadémia épülete, amit éppen most zártak be egy nagy korszerűsítés reményében. Ide járt Zoltán is, aki egyébként vidéki gyerek, Tamásiban nőtt fel. Negyedikes korában kezdett hangszerrel játszani a helyi részfúvós úttörő zenekarban. Tehetségesnek bizonyult, a közös zenélés is nagyon tetszett neki, bár a hangszerválasztásban inkább a szükség döntött. Általában a hangszerválasztás az nem másképpen történt, mint hogy a karmester vagy a zenekarvezető ránézett az adott csemetére, mondjuk, hogy 8-9 évesen, és akkor eldöntötte, hogy fiam, te majd mondjuk trombitálni fogsz, hát vagy trombitásra lesz szükség. Igen, ami éppen hiánypozíció volt, és akkor azt a hangszert kiosztották a gyerkőcnek. És mi jutott? Nekem a mélyszánykürt nevű hangszer jutott. Milyen szép neve van. Mélyszánykürt, igen. Tehát nem ugye trombitának megfelelő, hanem ez a bariton mélyszánykürt, ami akkor volt hiánya a zenekarunkban, és rám azt osztották. És összenőttek vele? Vagy nem annyira? Én összenőttem, igazság szerint olyan szerethető hangszer volt. Annyiban nehéz volt összenőni, hogy nem egy kicsi hangszer volt, és azt ugye mindig vinni kellett, mindig szidolozni. De a családban volt még valaki, aki zenél? Nem mondanám. Tehát hivatásszerűen egyáltalán nem zenéltek. Úgy tudom, hogy nagypapám klarinétozott még fiatal korában. Az anyukám, édesanyám zongorázott, tanult zongorázni, szintén talán még így az általános iskolai évei alatt, de másról nem tudok. Na és akkor maradt a középiskolában is a kür? Nem. Tehát mélyszánykür, tehát nem
nem az a vadászkürt, amire esetleg sokan gondolnak. Nem, ez az ilyen kür. Hanem az, ami egy kicsit hatos alapú hangszer, csak ez nincs annyira tehát nem egy ilyen közismert hangszer. Úttörő zenekarban abszolút, tehát egy használatos hangszer, de a szimfonikus zenekarokban már nem kimondottan. És amikor én felvételeztem ezzel a hangszerrel, akkor az ottani felvételiztetőim és a tanáraim közölték, hogy bizony akkor a főiskolában, vagy a középiskolában én már harsonázni fogok. És akkor így jött a második hangszer. Hogy újból megszabták, hogy mi lesz az én hangszerem. Különösen megrázkódtatást nem jelentett, és úgy nagyon szerettem, és egy nagyon izgalmas, és tényleg egy szimfonikus zenekari alaphangszernek bizonyult. Nagyon szerettem ezt a hangszert. Nézzük a hangszerek értékét. Például itt fölöttünk van ez a neveszem minden polcról. Már ezek a gyári hangszerek, amiket ugye gyári hangszereknek nevezünk, mondjuk inkább azt, hogy nagy szériaszámban készülő hangszerek, amik elsősorban a tanulók részére, a műkedvelők részére gyártódnak le, vagy készítenek a különböző gyárak. Ezek általában a befektetett idő, a ráfordított idő és az anyagminőség függvényében nevezhetők mondjuk széria hangszereknek. Ezeknek a hangszereknek általában az értékük olyan 40-50 ezer forint, amennyiért mondjuk egy kezdőhegedűt lehet kapni, és hogyha itt az értékekről beszélünk, akkor elég nehéz egy értékhatárt szabni a hangszereknek, mert egy mondjuk 300-400 éves hangszer esetében azt ki lehet jelenteni, hogy itt már azért műkincs értékekről beszélünk. Tehát egy Stradivari vagy egy Guarneri által készített hegedű, és a Guarneri családra gondolhatunk, hiszen többen voltak ebben a családban, itt a több millió eurót. Több millió eurót érik el ezek. Tehát több milliárd forint. Több milliárd forint, igen. Azt igen. Az aktuális árfolyamokkal számolva ez több milliárd forintnak felel meg. Igen. Amikor eljött az idő, az érettségi időszak a 18-19 évesen, akkor én is felvételiztem az akadémiára, és sikeres felvételit tettem. Tehát megerősödött ebben a tudatban, hogy a zene marad tovább. Hát bennem volt egy ilyen eltökéltség, hogy én ezt szeretném csinálni, és szerencsére sikeres megbizonyult a felvételi során. Most mégsem zenél. Most mégsem. De a zenében él. Zenében élek, igen. Én a diploma koncertem után úgy ítéltem meg, még azért meglehetős bizakodása, hogy Magyarországon, Budapesten el lehet helyezkedni, és aztán valahogy úgy hozta a sors, vagy az akkori helyzet, hogy én döntöttem, és egy más perspektívát választottam, ami azt gondolom, akkor pedig volt ajánlat, jól tudom, nem? Hogy külföldre is lehetett volna zenélni. Ha nem is ajánlat, de abban az időben volt ez a bizonyos népköztársasági ösztöndíj, amit én megkaptam, és Franciaországban lehetett volna ugye 3 hónapra elmenni ösztöndíjat tanulni. Ez egy bizonyos oktávfokban nem sikerült, ez nem jött létre, és akkor volt egy olyan döntési lehetőség az én kezemben, vagy inkább egy olyan felismerés, hogy nem szeretném a jövőt mások akaratára bízni, tehát hogy mástól függjek bármilyen fontos döntés esetében, és akkor úgy döntöttem, hogy én szeretnék vállalkozni. Mióta van itt a bolt? A bolt 93-ban alakult ki itt, illetve 93-ban vásároltam meg ezt a helyiséget, és azóta, mint valós hangszerüzlet működik. Az szép. 16 év. 16 éve, igen. Most 2009, tehát 93-16 éve. És hát milyen környéken, mert minden itt van, az Operaház, a Zeneakadémia, csomó színház, a legjobb környék. Igen. Amikor kitaláltam, hogy én a korábbi tapasztalatok alapján bizony a vállalkozást is egymagam szeretném folytatni, már úgy, mint egyedül, aki ezt meghatározza, hogy milyen arculata legyen ennek az üzletnek, akkor döntöttem úgy, hogy egy vonos hangszerüzletet szeretnék létrehozni, minden olyan ismérvével, ami ennek a széles körnek az ellátását, igényeit tudja biztosítani. Ez a hangszerüzlet alapvetően a régi hangszereknek a forgalmazására épült,
És hát azon belül is ugye megkülönböztetünk mesterhangszereket, szériahegedűket, tehát tanulóknak, professzionális zenészeknek, amatőröknek, és még oly sok kereslet, ami így általában felmerül itt nálunk is. És itt megrendelni egy bizonyos, mondjuk mesterhangszer, tehát mi új hangszerek forgalmazásával ugye nem igazán foglalkozunk, azaz, hogy új hangszerek inkább a tanuló hangszerek részére kerülnek megrendelésre, vagy azokat importálunk, vagy hazai készítőktől kapunk ilyen hangszereket. Itt is nagyon nagy a sokféleség, tehát valamelyik nagyon jól szól. Itt már azért döntő, hogy ezek a hangszerek hogy vannak beállítva, tehát hogy milyen húrokkal szereljük fel. Azok is háttérmunka, az a szervizmunka, ami minden egyes vonos esetében nagyon lényeges, azt ugye hozzá kell adni, és el kell végezni ezt a feladatot. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Egy részfúvós művész miért pont vonós hangszerekkel akart kereskedni? Valószínűleg, mert ez nem volt logikus. Nem volt kézenfekvő. Részfúvósokkal is foglalkoztunk korábban egy pár éven keresztül, és aztán ez kialakult így az érdeklődések és az igények alapján, hogy hát bizony a vonós az egy sokkal problémásabb és egy szertágazóbb, egy igényesebb dolog, legalábbis számomra. Az igényes, nyilván mindenhol igények vannak, talán inkább aprólékosabb és egy nehézkesebb feladat, mint mondjuk egyéb más. Itt azért a vonós hangszerekkel állandóan történhet valami, a sok-sok kis tartozék, ami kiegészíti ezeknek a hangszereknek ugye mindennapos használatát, tehát ez egy elég szertágazó valami. És én akkor úgy gondoltam, hogy a vonós hangszer üzlet egyrészt nem is volt még itt Magyarországon, és ez talán egy olyan jövője lehet, hogyha azt én ügyesen és jól fogom csinálni, ami valószínű, hogy majd esetleg sikeres lesz. Egyébként mondjuk egy trombita, tehát bármilyen részfúvós vagy fúvós hangszer értéke nem nő a korával? Tehát máshogy van, mint egy hegedűnél? Fordított arányosságban van kettő. Tehát ez a másik részfúvós hangszerek, igen, tehát ott amortizálódnak a hangszerek. Kezdetben elég nagy értékek lehetnek a részfúvósoknál, de mondjuk egy 5-10 év alatt ezek a hangszerek hát tönkre mennek, kijátsszák, elkopnak, igen, tehát elhasználódnak. A vonosokon meg tudjuk, hogy több száz éves hangszereken játszanak, és a több száz éves, akár 300-400 éves hangszereknél bizony műkincs értékekről lehet sokszor beszélni. Tehát tulajdonképpen akkor ez adja magát, hogy innen kezdve, hogyha valaki ezt tudja, hogy miért ilyen üzletet nyit valaki. Igen, ez az érdekes benne. Persze. Tehát, hogyha valaki ezzel megismerkedik, és egy picit rálátása lesz erre a területre, akkor előbb-utóbb azzal találkozik, hogy bizony a hangszereket meg kell tudni különböztetni, fel kell ismerni, különbséget kell közöttük tenni, meg kell különböztetni a mesterhangszert, a nem mesterhangszertől. A régi értékes hegedűt érdemes megvásárolni, hiszen az valószínű, hogy nem csak tartja az értékét, hanem ahogy az elmúlt néhány évtized bizonyította, hogy ezeknek inkább emelkedik az értéke, egyfajta befektetésnek. Tehát tulajdonképpen ez minősülnek. egy személyes hobbinak is tökéletes. Igen. A hangszerekre mindig igény van. Még annak függvényében is igény van, hogy a kulturális lehetőségek, vagy az a beszűkülés, ami a zenészeknek a pályamódosítás irányába kényszerít kilépéseket, tehát az, hogy letegyék azt a hangszert, vagy egyáltalán egy más pályát válasszanak. Ez most abszolút fennáll, viszont aki zenél, akár hobbi szinten, vagy akár mint hivatásos zenész, annak mindig szüksége van bármilyen forrásra, amit itt nálunk megkaphat. De amit én észrevettem, hogy talán azt lehet mondani, hogy így a 90-es évek végéig tartott az a hangszervásárlási kedv, ami talán még a hobbi zenészek számára is biztosította a lehetőséget, hogy meg tudtak vásárolni a hangszereket. Tehát a hangszereladások itt Magyarországon, és ugye Magyarországon vagyunk, tehát ugye magyar vásárlókról beszélünk, nem kimondottan most egy felfelé vezető görbét mutat, hanem pont, hogy inkább stagnál, és az elmúlt 10 évben inkább mindig lefelé tér ez a görbe. Hogy a kultúrát kezelik. Pontosan ezzel van összhangban.
És hát a másik pedig, hogy egy hangszer általában nem olcsó, különösen egy úgymond nagyobb értékű, akár 80-100 éves magyar mesterhangszer már milliókba kerül, ugyanez többszöröse egy olasz hangszernek, amit sajnos azok, akik igenis nagyon megérdemelnék ezeket a hangszereket, nem tudnak megvásárolni. A próbateremben vagyunk. A tárolókban hegedű, rácsák, gordonkák és bőgők. Katonás rendben várják leendő gazdájukat. A szégyenlősebb művészek itt próbálhatják ki új hangszereiket, de ide vonulnak vissza a nagymesterek is, hogy becézgessék új kedvesüket, és megfigyeljék a lelkükben megszólaló hangokat. Itt ugye látható, hogy a korábbi javítások alkalmával ilyen csúnya fekete nyílások, foltok és egyáltalán elszíneződések vannak a hangszerben. Ezeket mindegyiket külön-külön ki kell nyitogatni, de rosszul ragasztották meg. Kiszedni az akkori javítóanyagot és mással. Igen, tehát a ragasztót ugye, a ragasztót most még jó is, hogy így mondom, mert általában mindig enyvet használunk a ragasztáshoz, ami vízre oldódik, tehát az bármilyen javításnál nagyon könnyű felbontani és szétválasztani, viszont van, aki olyan ragasztót használ, ami nem enyv, tehát valami ismeretlen vagy faragasztó, amit nem lehet szétbontani vízzel, és ilyenkor ezért elég komoly problémát okoz a javítás. Tehát a fa rezgését már megváltoztatja akkor egy ilyen anyag, azért rontja az értékét. Nem csak a farezgését is megváltoztatja, de elsősorban amit itt látunk javítást, ezek ilyen súlyos esztétikai problémák. Illetve, hát, hogyha nyitott repedések vannak, és ezek egy hegedű esetében előfordulhatnak, hogyha valaki odaveri a hegedűt, vagy belerúg, vagy nem tudom, mi történik vele. Nem sikerült valami. Valami nem sikerült, és esetleg ilyen mérgében, nem is tudom, a hegedűn töltik a bosszúját, akkor bizony keletkeznek ilyen repedések, amiket sürgősen meg kell csinálni, hiszen egy törött hegedű az nem úgy szól, mint egy nem törött hegedű. A hangszerüzlet talán legizgalmasabb része ez, a javítóműhely. Finom fa, gyanta és lakkillata száll a levegőben. Idős, beteg és főként drága hegedűk várnak itt szakértő ápolásra. A javítás fő célja az, hogy a hangzás mellett a sérült hangszerek értéke is megmaradjon. Egy rossz mozdulat nagyon sokba kerülhet. Tehát ahogy a hegedűkben egy úgynevezett mestercédula található, ami alapján talán be lehet azonosítani a készítőt, hogyha az eredeti. Lehetett már eleve hamisítani egy ilyen cédulát. És a hangszereket nagyon-nagyon szép számú háttércsapat szereti hamisítgatni, és természetesen mindig jobbnak feltüntetni, ezzel nem csak a kereskedőket egy picit gondolkodóba ejteni, hanem sokszor a zenészeknek olyan hangszereket kínálni, amely nevekről ők már hallottak, és hát bizonyára majd a hangja miatt, vagy a nagy név miatt ők majd megvásárolják. Tehát itt azért szerepet játszik az is, hogy a hangszerek, ugye vonos hangszereknél nagyon sokszor egy olyan szolgálatot is kell tenni a zenészek részére, hogy mi az, amit a mi javaslatunk alapján megvásárolhatnak. Tehát megkeresik önt, igen, hogy igen. Itt van egy hegedű, nézze már meg? Igen, mert bizonytalanok benne. Hát de még mindig jobb segítséget kérni. Hogyne, így van. Mindenféleképpen, mint hogy kifizeti a háromszorosát annak a hangszernek, vagy ellenkező esetben, hogy pár 10 000 forintért meg tud venni akár egy több milliós hangszert. Ezért, hogy minél tökéletesebb legyen a tudása, ezért 40 évesen beiratkozott tanulni. Nem csak ezért iratkoztam be tanulni, de én azt gondolom, hogy aki vonos hangszerekkel foglalkozik, az annak nem csak a hangszerek történetét kell azért elég alaposan ismerni, és ez elsősorban a kereskedőkre vonatkozik, hanem meg kell tanulni ezeket a hangszereket megjavítani, és olyan igény szerint kell tudni megjavítani, és bánni ezekkel a hangszerekkel, ami hát egyfajta olyan elvárást próbál kielégíteni, hogy ezeket a hangszereket, ugye a fa meghibásodás, mechanikai sérülések, bármilyen külső beavatkozás révén ezeket helyre kell tudni állítani, és az értéküket meg kell tudni őrizni. És hát ez feltételezte, hogy ha már ezzel foglalkozom, így úgymond öreg fejjel, akkor szeretném azt a jogosítványt is megszerezni, amivel hát úgymond hivatalos hangszerkészítő lehetek. Tehát ez volt az oka. Bejött ide valaki, és kipróbált egy hegedűt, ami azt mondta, hogy neki nagyon tetszik, nagyszerű, de most mutassuk mondjuk a legdrágább hegedűt mutassuk meg, ami itt van.
És ő gondolta azt, hogy legdrágább hegedű egy nagyon értékes olasz hangszer lesz, ami éppenséggel lett, hogy rendelkezésre állt, és én akkor az a cselesz folyamodtam, hogy nem azt a hangszert fogom megmutatni, hanem egy olyan másik hegedűt, ami tudom, hogy nem szól rosszul, de mégis lássuk le és mérjük le ennek az illetőnek a kíváncsiságát, meg egyáltalán a reakcióit, hogy majd mit mutat ez a játék. És odaadtam egy másik hangszert, és ő akkor nem győzött a csodálkodástól és az eloléltságtól. Teljesen oda volt, hogy bizony ez a hangszer, hát valami egészen különleges, és csak egy olasz hangszer lehet ilyen, ehhez semmi nem érhető. És természetesen a vevőtől függően ilyenkor vagy feltárom, hogy bizony nem azon a hangszerre játszott, vagy pedig ugye nem szeretném megsérteni az ő büszkeségét, vagy annyira kínos, hogy akkor inkább azt mondja, hogy ez tényleg egy olasz hangszer. De ez a mítosz, ami körbevonja ezt az egész régi hangszer történetet, hát bizony hoz ilyen eredményeket. És egy picit az emberek somolyog magába, hogy talán ez nem annyira fontos, hiszen vannak olyan ragyogó magyar, francia, vagy akár német, vagy bármilyen más országból készült, talán 50-100 éves hangszerek, amik én merem gondolni azt, és ez valószínűleg így is van, hogy bármelyik Stradivari hangszerrel felvetik a versenyt. Van olyan szintje egyáltalán ennek a területnek, ahol önök nincsenek jelen? Hát kénytelenek vagyunk, mert amilyen igény itt megjelenik, akkor annak az illik eleget tenni, és nem lehet azt a luxus megengedni, hogy ezen csak ugye, hogyha vonos hangszerekkel foglalkozunk, és azért ezen a területen önmagában is, hogy ne fedjük le akár a tanulókat, vagy akár a haladózenészeket. Tehát ugyanígy vannak tanulóhangszerek is. Itt is azt szeretnénk tudni ajánlani, vagy biztosítani, hogy a tanulóhangszerekből is, amit nagyon sokan sajnos elhanyagolnak, hogy legyen egy olyan minőségi kínálat, ami azért természetesen árban is elérhető, hát mondjuk a nagycsaládosok részére is, hogy ezek a hangszerek már úgy megszólalhassanak, hogy a 8-10 éves gyerekeknek egy élményt adjanak. Itt dől el, hogy neki van-e kedve azon a hangszerre játszani, hogy van annak a hangnak a szépség, az elbűvöli őt, és hogy van-e kedve egyáltalán gyakorolni néhány órát. Tehát ez ugyanolyan fontos dolog, mint egy művésznek az a hangszín, amit egy vonos hangszerben keres. Az egy hihetetlen izgalmas és egy nagy kaland ezeknek, ahogy beszéltünk az előbb korábban is, hogy történetét kideríteni, készítőket megismerni, iskolákat megkülönböztetni egymástól. Tehát ez egy soha be nem fejeződő tanulás, mindig olyan készítők, olyan darabok merülnek fel, amik sokszor újdonságok, és egyáltalán amiből mindig tanulni lehet. Tehát egy hihetetlenül szerteágazó, és egy nagyon-nagyon izgalmas téma.